pillanatok következnek. Most hát nyilván majd az ostrommal elküldtó, már látom én is a lovasokat. Így van, lovas katonákat látunk, és én is látom teljesen jó, hogy vajon ezek most védőkatonák, vagy pedig a török lovasság. A török lovasságnak külön neve is van, a spáhik. A spáhik voltak a törököknek az első komoly fegyverneműk, könnyű lovasság. Annyira, hogy igazából mindenki Janitshárokat ismeri, de az első nagy győzelmeiket a spáhiknak köszönheti. És hát ugye az oszmegés uralkodó nem csak nálunk ismert, a török uralkodók a spáhik és a Janitschárok között szoktak egyensúlyozni, amikor a hatalmukat kellett megvédeni. Mindent megtudunk, és már hallják, hogy említetted zenés kísérettel, gondolom, hogy már a fúvósokat halljuk, és 3-4-6-kor fellépnek majd a Őrisics téren, ezt többször elmondtam, akkor már kicsit kellemesebb lesz, kísérik őket majd a mazsorettes lányok, ugye a Bejó történelmi táncegyüttes, és minden fellépő jelen lesz, úgyhogy én már mindent kanyarból látom, hogy azért a gyűjtőzés felvonásnak hívjuk. Egy nagy tapsot a lovasainknak kérjük szépen, hiszen talán pont a nevettet felhetővé, hogy most nincs annyira telapért, hogy bejöhetnek a lovakkal egy ritka alkalom, és közületben is megcsinálhatjuk őket, és ők hagyják helyét a területet. Amit láthatjuk azért, az keresztény lovasság lesz, hiszen törökkel lovas hisznek. Kicsit könnyebb, csinosabb lányokat látod, mert beszéltünk erről, hogy a magyarok nem raboltak lányokat. Hát hogy... Hát igen, mert kerültek cseréket, hát fogói cserék, de gyerekek. Azért lássuk azt is, hogy egy magas felelősségtájú, Janitschár is van köztük, de sokkal tudják kecsét. Tehát közönség egy előttes tapsal, ha már nem szerint játszanak, közönség fogosokat. Nem fognak elfogni, hogyha hallják, hogy örülnek az örülésüknek. Garantáltan mindenki felébred, reggelente szoktak ilyen kubos zenével indulni, ugye a felvonulások, de hát ebben a nagy melegben ránk fér. Készítsenek bátran fotókat. És említsük meg, hogy mögöttünk érkeznek a Bejó lányai, akik tegnap este is elkábráztattak minket többszörösen itt a színpadon is, illetve utána este a tüzes műsorokkal. Nekik is egy nagy tapsot kérünk, halljuk, tessék csak! És Márta elmondta, hogy majd fogok róluk persze még beszélni, de hogy holnap este ismét lesz ilyen tüzes est, úgyhogy mindenkinek csak azt tudjuk mondani, hogy a helyszínen minél közelebb menni, nem kell megijedni a tűztől, mert nem fognak megsérülni. Figyelj, ne ijedj meg! A muzsikusoknál is, mint látjuk, rend van. Mindenki ilyen katonás is fegyelmezett, ezt csak így lehet csinálni. Igen, egy előnye van a katonáknál, hogy nincs mindenkinek hangszere, csak puskáik vannak. És ha azok lövöldöznek, akkor talán nem annyira fontos az összhang, mint a muzsikusoknál, ott azt gondolom még nagyobb fegyelem van, mint a mi hadseregeinkben. És most láthatják a Bejó történelmi táncegyüttest. Hoppá, és közben egy nagyon riasztó lövést hallottunk. Így van, és Horváth Márta vezetésével érkezik a Bejó táncegyüttes, és ők, amit láttuk, meg se redzentek, hiszen most már hála Istennek annyi hagyományos rendezvényre hívják őket, hogy kicsit úgy vannak, mint a huszárlovas. Azt nem mondjuk, hogy a fülük közt is el lehet csukni a puskát, de alapvetően nem ijednek meg egyébként túlolástól. És egy kicsi kis rögtönzött bemutatót itt, ahogy látom, tartanak a sarokban, de kaptam egy kis szöveget egyébként Mártitól. Ugye, aki tegnap nem volt itt feltétlenül néhány információ, 2005. szeptemberében alakult meg a Bejó táncegyüttesből a történelmi táncegyüttes, és hát az volt a cél, hogy a hagyományőrzés céljából reneszánsz táncokat, valamint különböző korhű előadásokat tanuljanak, és ezeket minél szélesebb körben mutassák be. Egyébként zászlóforgatókkal és természetesen tüzes játékokkal, előadásokkal is szórakoztatják majd önöket, és hát folytassuk, jönnek a harcosok a darabonton, ha jól látom. Így van, a kőszegi darabontok, a kőszegi városőrségnek a hagyományát viszik tovább. Látható egyrészt azt, hogy nekik valóban harcra és visszaszerelésre és alkalmasszerelésre, az őskolákat hallottak elsőként, egy nagy tapsot kérünk neki. Ők is rendszeres visszaszerelői, például a Csobánci Limafinapoknak, vagy éppenségkel
a sárválót, két is városunkat, és gyönyörű zászlókat is említsük meg. A zászló két arany színe, ugye kőszeg színei, és egyik oldalon az angyalos kőszegi címmel, a másik oldalon pedig a palástos Madonna, mint ugye a kőszegi lakosság védő Madonnája, amely a Szent Jakab templomban is megcsinálható. És hát voltak itt már 5 próbák és mindenféle megmérettetések, amelyeket remekül álltak a fiatalok és az idősebbek egyaránt. És itt is nagyon nagy a fegyelem, szerintem most is készül még néhány bemutató. És ne felejtsük el, ne jegyezni, hogy láthatóan egy lófarkas lányzsát is raboltak, zsákmányoltak, amely ugye nem az ő eredeti felszerelésük, ez egyértelmű, hogy az ellentől elrabolt zsákmány, úgyhogy gratulálom nekik, úgy látszik megint sikerrel vívtak meg egy csatát, aminek nem csak ez a lófarkas lányzsa, hanem itt egy török pajzs is, az emléke, hiszen itt egy félholdas pajzsot is látok. Én hátulról látom, hogy szemből nem, a kis legényben. Ez akkor úgy működik, mint a skart, igaz? A lófaros? Igen, levágták a lófarkát. A törökök vágták le. Azt mondtad egyébként, hogy kérdezzek naivakat. Nem így mondtad, azt mondtad, igen, de naivakat. Nagyon jól csinálod, teljesen belőlem. De nem, tényleg. De közben azért mondjuk, hogy érkezik Kőszeg városvának a hivatalos jelenlegi zászlaja és a kőszegi hivatal vezetés, illetve polgármester úr, aki Rendről István polgármestert, a akkori polgármestert testesíti meg, Arcul Mihálynak hívták a plébánost, ők most Gombos Tibor Bálint testesíti meg, köszönjük a képviselőknek is, hogy részt vesznek a felvás, és természetesen a hivatalvezetésnek, jegyző úrnak és a hivatalvezető társainak is köszönjük, hogy eljöttek. Egy pár dolgot mit hoznak a kezükben, a város szimbólumait látjuk, a város kulcs Tóth László úr kezében látható, illetve látjuk jegyző úr kezében ezt a buzogányt, jogat, ami a közhatalmi a joga, illetve a kardot, ezek a városi közhatalom jelvényei, és egy igen különleges közhatalmi jelvényt, a szőlőhajtás, a szőlővenyigét, Kőszegennek különös jelentősége van, elég legyen csak arra emlékeztetni, hogy április 24-én minden évben a Városházán mutatták be a szőlővenyigéket, nem csak azért, hogy tudják, hogy milyen lesz a termés, hanem azért, mert ennek a venyigének közhatalmi funkciója, jelkép funkciója is volt. Köszöntjük tisztelettel, megérkezett közben Kovács Ferenc úr is, aki a jelenlegi alispán, főispán, most hogy kell mondanom, elnök úr, mi a mai megfelelő? Ispán, maradjunk ennél alispán. Úgyhogy köszöntjük egy nagy tapssal polgármester urat és alispániat, valamint Gombos Tibor Bálint atyát, aki, ahogy reggel a műezzin igazi volt, ugyanígy plébánosunk is teljesen igazi felszentelt pap. Köszönjük, hogy részt vesznek rendezvényben. Forintos Mátyás pedig Keszei Balázs testesíti meg a Fokosával, akit ugye boszorkányságra szoktak vállalni, de mi mindig tudjuk, hogy egy igaz emberről van szó. A várvédősereg élén Gyurcsis Miklós kapitánnyal kérek egy kapitányt. Kérjük, hogy szíveskedjenek a színpadon páradni a borkulányok vezetésével, hogyha megkérdezik. A város jelvényeit fordulnak, így van, kérjük, jöjjenek fel. Talán egyébként egy picit kellemesebb is, jó. És közben már is érkezik, ez volna a szabály, üdvözlöm. A tegnapi hosszú testületi ülés az ő személyéről szólt. Gyurcsis Miklóst köszöntsük nagy tapssal. Megtestesítője a mai napon, ahogy már annyiszor, Petkovics Sándor, a Kőszegi Horváth önkormányzat elnöke. És előtte zászlaja, a zászlaján pedig a holló és a skorpió. És természetesen pajzsán ugyanezek a jelvények láthatók. Őt követi 4 kapitány, a 4 kapitány 4 most itt nálunk vendégeskedő seregből került ki, úgy, mint a Nádasdi bandériumból, a Battyányi bandériumból, a Fekete seregből, illetve a Gyulafi bandériumból is van egy kapitányunk. Közben megjönnek a csapatok is, látjuk, hogy a Körmendi Nádasdi bandérium foglalta el először helyét, és őket rögtön követi Domerdan Posztováni, a horvátországi Gyurgyevácról érkezett sereg. Gyurgyevácnak mintegy 20 évvel későbbről van egy nagyszerű története, amit most részleteiben nincsenek elmondani, de mondjuk el, hogy Gyurgyevácban 30 éve rendeznek ostorjátékokat, és nagy öröm, hogy ők is velünk vannak a mai napon. És természetesen ma meg, hát már tegnap is megismerkedhetünk a fegyverviseléssel, illetve a viseletük történetével, és nagyon átért
vendégbemutatóknak voltunk részesei, úgyhogy igazán meglepődtünk néha, hiszen tényleg működőképesek a fegyverek, és a harcosok minden harcmányban tökéletesen teljesítettek. És akkor ha említsük meg rögtön egy fegyveremet, a pikát, ami ugye ez a hosszú láncsa, amit a előbb beérkezett vitézek hoztak magukkal, köszönjük, hogy bemutatják nekünk. Ugyanis ők egyébként pedig a kőszegi nyugállományú katonákat képviselik, egyenruhásokat. Köszönjük, hogy évről évre részt vesznek a rendezvényen, Isten hozta őket. És már is láthatjuk, hogy a Jurisics kísérete mögött felbukkanít Jurisics népe is, ugye jól mondom, kapitányról őket látjuk beérkezni, mégpedig egy remek lovassal és egy ekhós szekérrel, hiszen tudjuk azt, hogy közvetlenül az ostrom előtt a lakosság bemenekült a jelentős része ugye a várakba, városokba, így nyilván Ügyesvegyre elsősorban Kőszeg várába és városába, de például Rába ment és Sárvár várába és városába menekültek be. Ez is volt az oka annak, hogy nagyon nehéz volt az utánpótlást megszervezni, de vagy belépték magukkal az állatokat, a terméket, vagy belégették. Ezért voltak például olyan portyák, Szorulakvárát és Sárvárvárát, és arról 13-15 között portyák. Nagyon spaciban a dolgunk, szépen végig sétál. És hát most jön ez a csodás-szekér. Ahogy látom, még muzsikálnak is a szekéren. Csodálatos, lehet egyébként tényleg tapsal, búzítani, köszönteni a felvonulókat, hiszen ez az egyik legszínesebb Halál árnyékának földjében járunk, mondja ugye a keresztény ének, ennek helyére a módra mindig szól. Nagy tapsal fogadjuk a kőszegi horvátokat, akik egyébként remekül eltállnak minden alkalommal, nem csak a harcban, hanem köszönjük meg azt is, hogy Steiner Katalin vezetésével egy nagyszerű játékot magyarítottak le a mai nap folyamán a vár körül. Nagyon szépen köszönjük, Isten hozott benneteket, és védjétek meg a várat és a várost! Mehetsz haza. Tudod, hol lakunk. Aha. Majd, ha vége lesz. Majd, ha mindenki elvonult. És még kik vannak hátul? Még vannak sokan. Ide is kaphatunk? Menj már innen. Kékkel sem. Nagyon élő horvát közösségnek köszönhetően remek társadalmi kapcsolatot ápolunk. Vigyázz vissza. Abban, hogy egyszerűen pusztolókat is el tudjuk hozni Kőszegre. És hadd mondjuk el, hogy a horvátok jelenlétének a térségben erős összefüggése van ezekkel a török hadjáratokkal, hiszen 480 évvel ezelőtt a Jurisicsal együtt érkeztek ebben a térségben a török vész menekülve, és az elmúlt hetekben ugyanez az ekkors szekér, amit látunk, és az végig járták ezt az utat. De nagy tapsot a ősei útján járó horvátoknak kérünk szépen, akik nem kivétek a fáradtságon, és ahogy az őseik jöttek, ekkors szekérrel újra feltérképezték azt az utat, amelyen az ősek érkeztek ide. Gyere oda is. Már lehet, hogy a hólói. Gyere. Hangerit halljuk egyébként. Az imént már nagyon sietnek a felvonulás indulására. De közben megmutatták azokat a csodálatos hangszereket, amelyek historikusak, helyzettek, autentikusak, és este fél 9-kor fognak majd felépni itt a főtéren. Most már más módosulás egyébként nincsen a programban, mert közben igyekeztem minden nagyon pici kis eltérést elmondani. Ne felejtsük el, hogy fél 4-kor lesz az ostrom, nagyon sokan várják, és hát itt a felvezetésre volt. Ez a kör. Amely folytatódó, hogy látom, hogy olvasok nektek, nem is kérdezett rá,
mesterek, minden alatt a céges legények is nagyon fontos védekező szerepet töltöttek be a várfalakon. Amit mondtam, a térségből is ide szoktak bemenekülni ilyenkor, de aztán persze jó hangulat miatt is, hogy köszöntjük szépen Virág János urat is, aki Lukács háza polgármestere és a védőtelegek között. Valóban a vidék bejött a várfal a városba, és együtt védték a hazát, és felhozta őket is, és hát majd a falakon. A körbenethez, a felvonáshoz még annyit, hogy azért is szükséges, mert ennyi embert nem fogunk tudni felvinni a várfalra, de szeretnénk mindenkit megmutatni. Közben pedig a nádasdi bandérium érkezését látjuk. Honnan? Meg kellett volna már jegyeznem, Sárváról igen. Így van, Ágit egy kicsit még itt teszteljük néha, de menni fog ez, és az a jó, hogy olyan bájos és szép, hogy neki megbocsátják a hibákat, nekünk Hát nem igen, szabad. igen, ugye a szombathelyeket nem kevertem össze a fekete sereget, de aztán most már ránézésre is van, hogy be tudom azonosítani. Ki mindenkivel beszélgettem itt már tegnap és ma. Holnap is lesz persze erre lehetőségünk. Most viszont nagyon jó, mert látom megint megjött az ifjabb generáció, fantasztikusan teljesítettek egyébként a próbatételeken. Úgyhogy olyan meg tudjuk ezekben a kalandig távolodban a családéleteket, olyan szerves Kőszegi névtánc hagyományőrzőinek, a hajnalcsillag névtánc egyes tagjainak. Isten hozta őket Baráti Kővári Anikó vezetésével, hiszen és fel fognak lépni holnap délután, hiszen a hagyomány az nem csak katonai hagyomány, hanem nagyon fontos az, hogy őseink kultúráját is ápoljuk. És mögöttük pedig a Hollóének együttes, akik ezekkel a Németországban készült hangszerekkel érkeztek. Hát megmondom őszintén, mindegyiknek a nevét nem jegyeztem meg, de megbeszéltük, hogy 8:30-kor újra megmutatják, hogy hogyan működnek, hiszen 8:30-kor kezdik a koncertet. Például, amit most ez egy ilyen futkodós módszer, például az orgon előtt. Összeszakadt bölcsesség! Összeszakadt bölcsesség! Úgyhogy a Hollóének Nincs fel sok szerencsét! fantasztikus, és egy kicsikét meleg volt, amikor a fegyverbemutatót tartották, de én még ilyen hőséges csapatokra nem is láttam. Ugye a hölgyek, akiknek az ellátmány szétosztása volt a feladata, a kedves asszonyt már felszólítottuk délután ide a színpadra, érkezik ugye az atyával együtt, és ott jönnek a marcon a legények, akiknek a vértje több kiló, és hát megmondom őszintén, hogy ebben a fekete szerelésben, mi másban is volna egy fekete sereg, borzasztó nehéz volt a délután, de hőségesen kivitták. És igen, és Lass Bélát, igen, őt is már bemutattuk. Én mondtam, hogy nem tudom illik-e ilyet mondani, de ő kiváló táncos is, és közben volt egy főúr, a Jankovics úr, aki meg kiváló hegedűművész és trombonista, úgyhogy olyan sokoldalúak itt a felvonulók. annak köszönhető néha fékeidő is, majd a párszeréken is publikálja. De azt mondtad, hogy kiváló idézeket láttunk az előtt, és egy párikat jöttünk el, hogy jön egy csapat, katonai hagyományőrzésük, ez nem csak egyszerűen a vitézi virtus ápolásáról szól, hanem hosszú évek óta Csopác várának felújításán dolgoznak, társadalmi munkában, a megszerzett zsoltal és minden lehetséges módon,